De jól esik a fürdő! Különösen egy olyan nap után, amit az ember szorgos munkával töltött el. Brum. És ez a munka, amit a barátaimmal végeztem, ráadásul hasznos is volt. Füleském! Ébredj fel! Mi az? Megcsípett egy cecelégy? Kelj már fel! Hallod? Füles! Mi az? Mi történt? A malacka valami remek dolgot csinált. Remek dolgot? Csak nem mézes kalácsot sütött. Ej, macikám, neked mindig az evésen jár az eszed. A malacka egy hintát készített. Azt mondod, hogy hintát? Brum. Igen, egy remek félkész hintát. Gyere gyorsan, nézd meg! Ugyan már félkész, majd akkor megyek, ha teljesen kész lesz. Az igaz, hogy még csak most szereli, de hintázni már is lehet rajta. Na jó, akkor megyek. Gyere! Na, itt is vagyok, mehetünk. Héha. Itt a remek félig kész hinta. Ki lehet próbálni? Igen, ez az. Azt hiszem, ki lehet próbálni. Próbáld meg. Hinta, palinta, hinta, palinta, hinta, palinta, hinta, palinta. Ez jó. Nagyon jó. Én is felülhetek rá? Brum. Csak nyugodtan, hintáz bátran. Jó. Így. Hinta. Na mi az? Jaj, besavarodtam. Most te következel, malacka. Hogy én? Hát persze, te. Jó. Nem fog leszakadni alatta a hinta. Ugyan már. Ugyan. Na. Gyere csak, nem ütötted meg magad, malacka? Nem estem nagyot. Na, menjünk, fiúk, ma már nem fogunk hintázni. Ügyetlen szerelő ez a malacka. Ho, nyuszika. Én? Hintáztál? Mindenki hintázott, nem csak én. Na látod, malacka egyedül készítette a hintát, egyedül pedig nem könnyű ilyen nehéz feladatot megoldani. Igaza van, össze kell fogni és segíteni egymásnak. Jól van már, hagyjátok már abba. Azt hiszitek, olyan buta vagyok, mint egy fej káposzta, és nem értem meg, miről van szó. Gyerünk, segítsünk malackának, csináljunk egy remek hintát. Miénk lesz, és persze malackáé. Akarod, malacka? Akarod? Hát persze, hogy akarom. Na akkor munkára fel! Tessék. Hozd a lécet, munkára fel, itt van már a jel. Gyertek gyorsan. Az nevet majd utoljára, aki hintát lel. Brum. Itt a szerszám, a létra, az is kell. Fogd meg, ez az. Vigyázz, te. Állj már, nézd. Megtessék. Lesztjük. Szép. Tovább. Na, ezt is lehet festeni. Jó, befestem. Így van. Hopp. Hogy?
Fogom a étrát. Jó. Vigyázz! Vigyázz! Azt is, hogy... De ügyes vagy. Kész is van! De szép! Gyönyörű! Na, így fel. Kipróbálhatom? Most már erős. Tessék. Kisfiú, akarsz hintázni? Hát, szeretnék. Hát akkor gyere, ülj föl! Brum, tessék! Jaj, de jó. Micsoda remek hintánk van. Látjátok, milyen öröm a közös játék, és milyen boldog mindenki, mert segíthetett valami szép és hasznos dolog elkészítésében. Ez csak egy egyszerű hinta, és mégis milyen csodaszép. Brum. Így lé. Jó éjszakát, gyerekek! Jó éj, gyerekek, búcsúzik a füles